Itt ülök, bazd meg, és nem értem az életben, miért kell bántani a szegényeket, hiszen a szegények nem tettek semmit, de te mégis bántod őket. Ez lett nálad a trendi. Persze a gazdagoknál sok a fényás, ha nem tetszik nekik valami, egyből kidobják. A hajléktalanoknál ez ám az éden, amikor megtalálnak egy kidobott étel. Sokan nem tudják, hogy a szegényeknek is van élete, hogy karácsonykor náluk is van szeretet. Őket nem a pénzt értékelik, hanem az ételt, senkit nem vernek át, de őket sokan igen. Kihasználják a jó lelküket a bűnös emberek. Én nem oltani akarok, de ne nézd le őket, inkább kínáld meg őket egy szelet kenyérrel, és hidd el, nagyon is hálásak lesznek. Ne nézd le őket, hisz ők is emberek. Tegyél érte, hogy jobb kedvük legyen. Ismerd fel, hogy kinek segíthetsz. Ismerd meg, ne taszítsd őket. Ne nézd le őket, hisz ők is emberek. Tegyél érte, hogy jobb kedvük legyen. Ismerd fel, hogy kinek segíthetsz. Ismerd meg, ne taszítsd őket. Tudom, hogy tehetnének az ellen, hogy egyenek. Azt is tudom, hogy munkával elérhetne mindent, de van az a helyzet, mikor tétlen az ember, meg bélyegzik őket, és jön egy néma csend. Nem jöhetsz ide dolgozni, mert kellemetlen szag lesz. Hát köszönöm szépen, lehetőségük nincsen. Így hát alkoholt fogyasztanak, hogy kihúzzák a telet. Ismerd fel a helyzetet, és lásd a fától az erdőt. Nekik az mindegy, hogy mi lesz a lejtő. Ők alulról akarnak kitörni, de nincs lehetőségük. Ha egyszer adsz, azt majd Isten visszaadja a várhoz. Adjál nekik megfelelő talajt, mivel szarra várat épít, így áldul a fala. Tudom, hogy neked egy szendvics, az nem nagy falat. Így hát ismerd fel, tegyél érte. Ismerd meg, ne nézd le őket. Ne nézd le őket, hisz ők is emberek. Tegyél érte, hogy jobb kedvük legyen. Ismerd fel, hogy kinek segíthetsz. Ismerd meg, ne taszítsd őket. Ne nézd le őket, hisz ők is emberek. Tegyél érte, hogy jobb kedvük legyen. Ismerd fel, hogy kinek segíthetsz. Ismerd meg, ne taszítsd őket.